A lábait összekötözték, így kötötték fel a hattyút a turisztikai információs táblára a szekszárdi Csörgetó partján. A nagytestű madárnak a fejét is levágták, és látszik, hogy megpróbálták felgyújtani. Itt emelhették ki a hattyút a vízből, a part tele van nagyméretű fehér madártollakkal. A brutális állatkínzás híre futótűzként terjed a Facebookon. A kommentelők között voltak, akik azt írták, hogy a tavat egy hattyúpár fészkelőhelynek használta. Többször látták is az emberek, amint a tojó a nőstény állat a három fiókájával úszik a vizen. A tollazata alapján a most meggyilkolt hattyú az egyik idősebb állat lehetett. A kérdés, hogy élte még a hattyú, amikor lefejezték és kikötözték a táblához. Az igazságügyi elmorvosi szakértő azt mondja, aki ilyen kegyetlenül képes egy állatot kivégezni, az az egész társadalomra közvetlen veszélyt jelent, akár embert is ölhet bármelyik pillanatban. Aki egy állat megkínzására képes, az gyakorlatilag már eléggé közel van ahhoz, hogy akár embernek is fájdalmat, sérelmet, kárt okozzon. Alapvetően olyan szadisztikus ösztönök kerülhetnek felszínre, teljesen fékezetlenül, gátlástalanul, amelyek egy bármilyen másfajta társas érintkezésbe vagy társas interakcióba is ugyanígy felszínre kerülhetnek. A szakértő abban is biztos, hogy ha a hattyút meggyilkolták, akkor az állatkínzó nem indulatból végezte ki, hanem előre elterveztetettét. Nagyon súlyos abból a szempontból is ez, hogy itt egy folyamatról van szó. Tehát nem egy egyszeri indulatból elkövetett bűncselekményről van szó, hanem arról van szó, hogy valaki egy hosszantartó folyamatot végigvitt, és ebben a hosszantartó folyamatban semmilyen mentális kontrollja nem volt, semmilyen mentális fék nem lépett életbe. Az ügyben a rendőrség is vizsgálatot indított. A közelben dolgozó tanúk vallomásából egyelőre kizárták annak a lehetőségét, hogy a hattyú még élt, amikor lefejezték és megégették. Ettől függetlenül viszont feljelentés kiegészítették. Rendeltek el, vagyis az állat halálának pontos körülményeit egy későbbi vizsgálat tisztázza majd.